Jövök. Videó. Papa. Boszi, Boszi 2, kis Boszi, kis Boszi. Micsoda mozgások. Hey, mond, Niki. Niki, Réki, ülj le. Nem tudom követni. Niki, Réki, légy szíves, üljél le. Tedd le a feneked. Úgy van. Köszönöm. Köszönöm. Kézfogás? Nem fogunk kezet? Nem? Ez most az új. Niki, Réki, légy szíves, tedd le a feneked. Üljél le, Niki, Réki. Üljél le. Gyorsan! Jaj, nehogy hátradőj. Üljél le. Jó. Még egyszer? Kérsz puszit a nyuszitól? Igen, te is. Nyusz! Apuiska! Nyusz!